Fidesz! Fossz, Fidesz! Fizessétek meg a tanárainkat! Fizessétek meg a tanárainkat! Ismét tüntetnek a diákok a státusztörvény ellen, illetve az oktatási reformokért. Szabad ország, szabad oktatás! Szabad ország, szabad oktatás! Mi inspirálta ezt a feliratot? Hát leginkább az előző eset, ami történt az előző tüntetésen, hogy ugye könyvgázzal lefújták a társainkat. Ezt egy ilyen képsorokat láttál legutóbb, az nem tántorítottál, hogy akkor most kigyere el? Te is, mert hogy láthatóan ilyen események is történhetnek. Engem pont, hogy ez arra buzdított, hogy igenis jöjjek ki, mert ez azt jelenti, hogy valakinek a bőre alá bekerültünk, és valamit elkezdtünk csinálni. És hát, ha most még jobban bekerülünk valakinek a bőre alá, nem azt mondom, hogy fújjanak le megint, de hogy egyre nagyobb feltűnést keltünk. Könyvgáz nem tanít! Könyvgáz nem tanít! Könyvgáz nem tanít! Most is tanulnunk kéne, például holnap lesz dolgozatunk, de úgy döntöttünk, hogy muszáj kijönnünk, és ezt nem tudjuk így tovább folytatni. És mi van, hogyha rosszul sikerül a holnapi dolgozat? Hát igazából tökéletesen mindegy, hogyha 3-4 év múlva nem lesz, aki tanítson, és nem lesz intézmény, abba bemenjünk, és szerintem hosszú távra kell gondolkodni, és nem arra, hogy akkor most egy dolgozatunk rosszul fog sikerülni. Nem féltek attól, hogy ti is esetleg kaptok egy kis könyvgázt az arcotokban? Az a legkisebb probléma az, hogy most egy kicsit bekönnyezünk, szerintem, hogyha azt látják, hogy gyerekek ellen kell ezt bevetni, szerintem ez ilyen teljesen elkeserítő, hogy tényleg Így is úgy is siralmas az, hogy mi történik, hogy most az eredménytelenségtől, vagy a könnygásztól sírunk, az most egyre megy. Az eseményen bejelentettek egy 7 kérdésből álló népszavazási kérdéscsomagot is. Kérdezném én a 135 bátor, megöregedett, fiatal, álkereszténydemokratát, hogy mitől érzik magukat kiváltságosabbnak, mint bárki más ebben az országban. Mitől érzik magukat felhatalmazva arra, hogy egy életre tönkretegyék több százezer diáknak a jövőjét. A menet ezt követően elindult a Clark Ádám térre. Szabad oktatás! Szabad ország, szabad oktatás! Szolidaritás! Szolidaritás! A Clark Ádám térről a tüntetők spontán felmentek a Karmelitához, amelyet ezúttal a rendőrség nagyobb erőkkel védett, mint eddig bármikor. Sándor a kurva anyát! Könyvgáz nem tanít! Könyvgáz nem tanít! Könyvgáz nem tanít! Könyvgáz nem tanít! A tüntetők egy ponton megbontották az építési területet, többen behatoltak, és szokatlanul erős jelenetek alakultak ki a diákok, valamint a rendőrök között.
Hát anya, én kerestem a fiamat, mert aggódtam érte, és amikor beértem oda, ahol őt kerestem, egy fiú ölelte a konzolt, és telibet kapta az arca a könyvgázt, és próbáltam neki kimosni, meg letörölni az arcát, és kértem, hogy hadd vezessem ki, és nem volt hajlandó. És akkor elkezdtek bentről kinyomulni, egy másik fiút, aki vele volt, azt rögtön berántották, és ezt a srácot is elkezdték lefejteni, de én félek, hogy megsérült a karja is, mert annyira kapaszkodott, azt mondta, hogy ő nem megy onnan sehova. Na most már felhívtam a Talasznak a forró drótját, azt mondták, hogy látják a fiút. Önnek pedagógusként, illetve szülőként milyen érzések kavarodnak önben, hogy egy rakásdiákot itt ilyen rohamrendőrök toltak ki éppen a Karmételről? Találkoztam diákommal, ő most 15 éves, meg a fiam is itt van, rossz, félek. Én félek, féltem őket, magamat is féltem, mindenkit félek. Nem kellett volna, hogy idáig eljusson. Milyen a napja, biztos úr? Nem tudom, milyen a fizetés. Nekem amúgy kellemes, én a hazámért harcolok, nem tudom, hogy van a biztos úr. Megbontottuk itt a kordont, majd a diákok bementek a kordon mögé, ugye, rengeteg gyerek, rengeteg kiskorú, majd a rendőrök elkezdtek felénk jönni. Én sokan szerintem ugyanúgy, mint én, nem is nagyon látták, hogy mi a történés, egyszer csak kifújták a könyvgázt. Szörnyű, ami most történik. Mi történt veletek? Hát mi személy szerint kimaradtunk, mert nem akartunk az első sorba jönni, de nekem nem fújták le az arcom, és így is ég a pofám. Itt fogunk állni, legközelebb is eljövünk, és ha kell, könyvgázt is beszívjuk, mert itt mi maradunk! Mocskos Fidesz! Mocskos Fidesz! A rendőröknek teljesen világos, hogy senki nem akart ártani. Tehát, hogy nem értem a páncélt, rendben van előírás, de senki nem fogja bántani itt a rendőröket, akit meg igen, azt vigyék is el, azt gondolom. De nem kell szerintem a tüntető tömeggel szemben ennyire agresszívan fellépni, mert ezek diákok, gyerekek, idősek, pedagógusok, képzett, magyar tanult emberek, és egyébként is azt gondolom, hogy mi honfitársak egyébként elég sokat bántjuk egymást így is különböző dolgok miatt, nem kéne még ez is. Viktor Fasza nagyon kicsi gumibottal megnöveli! Viktor Fasza nagyon kicsi gumibottal megnöveli! Maszk volt rajtam, és elvileg nem szabad maszkot lenni rajta, amit tudok, mert a gyülekezési törvény ezt kimondja, de ez most már a tüntetést most már lezárták, nem? Miért? A könyvgáz miatt, amit ránk fújtak. Büntető feljelentés fog önnel készülni a maszkhasználat miatt. De mindenki maszkolt, és ez nem egy tüntetés. Értettem, mit mondtam? Értettem. Ez nagyon-nagyon rossz érzés volt, mert most, hogyha ebből bármi lesz, akkor... Szép volt, Vili! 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 Ugye, hogyha most ugye rendőrségi eljárás lesz, és ugye bűnösnek találnak, akkor ugye Priuszom lesz, és akkor elég nehéz lesz egyetemre bejutni. Amitől eléggé félek, és igazából nem csináltam semmit, mert mindenki maszk volt, mivel lefújtak, és nem tudom, hogy most az a cél, hogy itt megfulladjanak emberek, de szerintem ez teljes mértékben undorító, hogy egy 15 évest random kiválasztanak, mert bárkit kiválaszthattak volna egy felnőttet is. Úgy éreztem, hogy most végre valami változás lesz, és nem egy szarországban kell felnőnöm, de most elég csalódott vagyok, és kicsit félek is, hogy mi lesz. Igen. Hát, hogyha a szüleim engednek, akkor igen. Igen, attól függ. Hát azt tudják, hogy itt vagyok, azt haza kell érnem 10-re, és hát majd elmesélem nekik, nem hiszem, hogy örülni fognak, és szerintem ki lesznek akadva. Én kicsit félek amúgy, mert anyától úgy
váltunk el a legutóbb telefonban, hogy mondta, hogy maradj, amíg akarsz, meg amíg szükség van, de hogy ne a rendőrségre kelljen érted mennem. És én nem tudom, mit csinálnék, ha megrángatnának. Tehát 150 centi vagyok, nem akarok megrángatva lenni. De Fogtok jönni legközelebb is? Mindenképpen. Igen, határozottan. Engem ez most eléggé megrázott, de ez még jobban buzdít arra, hogy visszajöjjünk, hogyha még lesz ilyen, mert ez egyszerűen hihetetlen, hogy mit csinálnak. És én az előzőről hallottam pár ismerőstől beszámolót, de hogy nem akartam elhinni, hogy ez tényleg megtörtént, de szerintem ez még durvább volt, mint az előző. Visszajövünk! Visszajövünk! Kitartjuk! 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 Ha több ilyen videót szeretnétek látni, akkor támogassátok a Telexet és iratkozzatok fel a csatornánkra.